Tél van, hideg van, a legtöbb tó felszínét már vastag jégpáncél borítja, nagyon nem könnyű ebben az időszakban horgászatra alkalmas vízterületet találni. Mi az, ami számításból jöhet ilyen időtájt? Folyóvizek, melegvízű tavak és melegvízű csatornák. Igen, jól értik a kedves nézők, melegvízű csatorna, ilyen is van Magyarországon, még ha számuk nem is túlságosan jelentős, ezek közül talán a legismertebb a mostani horgászatom helyszíne a Hévízi csatorna, amely a Hévízi tó melegvízét vezeti le ebben a csatornában. Hogyan kerültem ide, honnan szereztem tudomást erről a vízterületről? A Haldorádó fogási naplójában Szűcs József bejelentett egy 11 kg 40 dekás csodálatos pontyot, amelyet november végén fogott, és pont ezen a vízterületen, ennek a helynek a közelében fogta ezt a nem hétköznapi, fantasztikus, igazi vadvízi halat. E-mailben egyeztettem Józseffel egy horgászatra alkalmas időpontot, hát ennek most jött el az ideje, miközben az időjárás is igazán keményre, télesre váltott. Amikor reggel jöttünk, havas eső fogadott minket, amely most átváltott esőbe, és közben egy kellemetlen északi szél fúj, de hát bízom benne, hogy az olt körülmények ellenére a halfogás kárpótol majd minket a nap folyamán. Józsi, mutasd be kérlek a vízterületet, ahol a mai nap folyamán horgászni fogunk. A mai nap folyamán a Hévízi csatornán fogunk horgászni, ismertebb nevén Hévízi árok, vagy Hévízi folyás, ahogy mi is szoktuk ezt nevezni. Ez a Hévízi tóból ered ez a csatorna. Ahol most vagyunk, az kb. 8 kilométerre van a Hévízi tótól. Milyen hosszú a csatorna teljes hossza? 13 kilométer a csatorna teljes hossza, az Ingóbereken keresztül csatlakozik a Zala folyóba, és ami megszűri ezt a vizet. Milyen lehet a vízhőmérséklete itt, ahol most horgászunk, mert ugye köztudott, hogy a tónak a vízhőmérséklete a nyári időszakban meghaladja a 30 Celsius fokot, 33-36 Celsius fok, míg a téli időszakban 24-26 Celsius fok. Most a kilépő részen, ahol a csatornába belekerül a víz, szerinted hány fokos lehet a vízhőmérséklete? Olyan 20-22 Celsius fokos a vízhőmérséklet jelen pillanatban. 8 kilométert megtéve mennyit hűlez le? Én azt gondolom, olyan 5 Celsius fok körül lehet most itt a víz, ahol jelenleg horgászunk. Hát nyilván ez mindenképpen melegebb, mint az átlagos tavak, amelyek most be vannak fagyva, vagy az átlagos csatornák, amelyek meghorgászhatatlanok, de azért nyilván ez sem annyira meleg, hogy azt gondolnánk, hogy ebben a lábunkat tudjuk lóbálni. Így van, ahhoz azért egy kicsit hideg már a víz, hogy itt fürödni lehessen. Milyen halakra lehet alapvetően számítani, milyen halak élnek a csatornában? A legnépszerűbb hal itt, amit fogni lehet, az a ponty és a kárász, mindemellett néhány keszekféle is megtalálható ebbe a csatornában. Emlékszem rá, hogy az a kép, amit föltöltötte a fogási naplónkba, ugye az egy gyönyörű nyurgapontyról készült, és hihetetlen sötét, fekete színű volt a hal. Milyennek az oka? Itt a talaj, a mederfenék az nagyon sötét, nagyon fekete, mondhatnám azt is, hogy tőzeges, és azt gondolom, hogy ez az oka annak, hogy ilyen színű a halak. Mindemellett a víz kristálytiszta is. Igen, hogyha meg is nézzük, itt a partszélbe is 1,5 méter körüli a víz, teljesen le lehet látni a mederfenékre. Én utoljára ennyire tiszta vizet Kanadában láttam, ahol hasonlóképpen egyébként ilyen rendkívül sötét, szinte fekete színűek voltak a halak. Nyári időszakban is ennyire tiszta a víz, vagy akkor a növényzet sűrűbb? Milyen egyébként a csatornának a képe? A víz tisztasága az pont ugyanilyen, mint amilyen most. A csatornának a képe jelentősen megváltozik, mert tökleveles és erősen benőtt hínárral egyébként, akkor látszik a víz felszínen is ez. Hát ugye, amikor a horgászatot egyeztettük, emlékszem rá, hogy a Wikipédián rákerestem, és egy olyan képet dobott ki, ahol tulajdonképpen a víz nem is látszott. A teljes keresztmetszetében 10-12 méter szélességben, ugye a csatorna átlag szélessége az annyinak van datálva, tulajdonképpen teljes egészben be volt nőve vízinövényzettel, töklevéllel, súlyommal és minden egyébbel. Ez most is pont ugyanilyen, mint amit te láttál, csak ez a felső részen, ahol még melegebb a víz, pont ugyanezt láthatják majd a nézők. Értem. De ugye, ahogy említette, egy nyári időszakban itt is sokkal sűrűbb a vízinövényzet, ennek azért most is láthatjuk jeleit, illetve hát a horgászat során megtapasztalhattuk azt, hogy sajnos belakadtunk jó néhány alkalommal ezekbe, tehát a vízinövényzetre, a kemény terepre azért most is föl kell készülni. Igen, így van, tehát aki idejön horgászni, mindenképpen készüljön keményebb szereléssel, illetve én azt javaslom, hogy ezt a téli időszakra, meg a késő időszakra tegyük át, mert a nyáron szinte meghorgászhatatlan ez a helyszín is. Tehát akkor nyugodtan mondhatjuk, hogy ez a vízterület egy tipikus késő őszi téli horgász rész. Igen, ezt nyugodtan kijelenthetjük. Hát bízom benne, hogy a halak is partnerek lesznek ebben. Reméljük. És hamarosan látni fogunk olyan halakat, amelyek megdobogtatják a szívünket. Úgy legyen. Köszönöm, Józsi. Köszönöm. Ide Hévízre már a tegnapi nap folyamán megérkeztem, mindenképpen szerettem volna látni a horgászat helyszínét, és mindenképpen ki akartam próbálni, hogy van-e esély a halfogásra. Délelőtt kezdtem a horgászathoz, és az egész nap eltelt úgy, hogy egyetlen egy kapás nélkül megúsztam. Semmi halra utaló jelet nem láttam,
beleúszásom sem volt. És tulajdonképpen már a feladás határán voltam, egészen a szürkület időszakig, amikor hirtelen varázsütésre valami megváltozott. Egyre több beleúszás, apró spicc pöccintés jelezte azt, hogy itt van a hal, majd végre sikerült fognom egy kiló fölötti ezüstkárászt, majd amikor már majdnem bestétedett, fogtam egy 3,5 kilós gyönyörű szép pontyot. Teljes sötétségben jött még egy szintén kiló fölötti ezüstkárász. Ezeken a fogásokon fölelkesülve, a mai nap folyamán, kora reggel, még a kivilágosodás előtt leültem ugyanerre a helyre, és szintén nagyon biztató volt a pirkadati, illetve a kivilágosodás előtti időszak, mert volt egy rontott kapásom, valószínűleg nagyobb méretű ezüstkárász volt, és sikerült fognom egy szintén szép, közel kilós ezüstkárászt. Ahogy kivilágosodott, már is lecsöndesedett a helyzet, tehát halra utaló jel ugyanúgy nincs most sem, mint a tegnapi nap folyamán, annyi, hogy az eső elkezdett egyre nagyobb intenzitással esni. Hát lehet, hogy a mai nap folyamán is úgy kell itt ülnöm, hogy estig nem fog történni semmi, de akkor is kivárom a halakat. Addig, amíg a kapásra várunk, bekeverjük azt a csalogatanyagot, ami az etetőkosárba kerül. Nem ez az első adag, amit a mai nap folyamán be fogunk keverni, hiszen már kora reggel, amikor megérkeztünk, akkor is bekevertünk egy adagot, és ezt szétosztottuk, nem kevertünk sokat, maximum 1 kilót. Hát most sajnos délután van, halat még nem fogtunk, de az etetőanyag viszont fogytán van, viszont ez remek alkalom arra, hogy megmutassuk azt, hogy mikor a kosárba, amellyel van esélyünk halat fogni. Az nem garantált, hogy fogunk, de van esélyünk, igaz, Józsi? Így van. Hát lássuk, miből áll a hévízi téli keverék. Ennek alapja és lelke a mézes pálinka etetőanyag. Akkor, amikor készültünk, szerveztük a közös horgászatot, Józsit megkérdezte, hogy melyik az az etetőanyag, amely itt eredményes. Ugye te mondtad azt, hogy egyértelműen a mézes pálinka az, amellyel nem lehet hibázni ebben az időszakban sem. Azonban önmagában az etetőanyag ugye még kevés lenne, ehhez kell aroma, hidegvízi CSL tuning, azonos ízesítésű mézes pálinka aroma tuning, és van itt egy jelöletlen üveg. Józsi, meséld ezt el, hogy mit rejt ez az üvegcse? Igen, ez a titka az egésznek. Ez a saját készítési körtepálinkám, a kedvencem, és nagyon úgy tűnik, hogy a halaké is, mert bevált, ahogy látható a Haldorado horgászportálon, sikerült megfognom vele az itteni legnagyobb halamat, 11 kg 40 dekásat. Hány fokos ez az alkohol? Ez 51-es ez a párlat, és sokan, erős. Igen, kellően erős. Sokan azt mondják, hogy túlságosan is, épp elégségesen. Tehát egyértelműen azt tapasztaltad, hogy ha ez benne van a keverékbe, hogyha ezzel van bekeverve, vagy ezzel van megízesítve, akkor előbb van kapás, ugye? Így van, abszolút fokozza a kapás. Igen, tehát az alkohol ugye hidegvízben laposan mederfenéken terjed, ez az, ami ugye egyértelművé teszi, hogy az aromák kiáramlása sokkal gyorsabb és intenzívebbé válik, mint hogyha hasonló adalékanyagot nem használnánk. No, lássunk hozzá, keverjük be. Első lépésként mindenképpen azt javaslom, hogy a nagyobb, darabosabb szemcséket rostáljuk le az etetőanyagról, ugyanis ennek most különösebb jelentősége nincsen, ezért csak a finom összetevőket, a finom szemcséket hagyjuk meg. Függetlenül attól, hogy nyári időszakban, amikor a hal intenzívebben táplálkozik, akkor természetesen ezek a finom összetevők, ezek a nagy darabos szemcsék, Szent János kenyér, kukorica, préselt kukorica, fluomorzs, ami benne van, tovább fokozza az etetőanyagnak a fogósságát, a csalogató hatását. Azonban most semmi darabos szemcsét nem hagyunk benne, az egyedül darabos falat az kizárólag a mi horgunkra tűzött, vagy a hajszülőként felkínált csali lesz. Ehhez a finom szemcseméretű etetőanyaghoz keverjük hozzá a folyékony adalékanyagokat. Elsőként kevéske vizet, mindösszesen mondjuk ennyit.
Ugye a teljes etetanyag mennyiség 3-4 deciliter vizet vesz fel összességében. Ez körülbelül 1 deciliter víz, ehhez öntünk hozzá CSL tuningot. Öntünk hozzá aromatuningot. Kb. 1 decit mehet még. Oké, szuper. És hát persze az elmaradhatatlan körtepálinka. Jó, szuper. Az egészet így szépen összekeverve hozzáadagoljuk. Segíts létszes, Józsi, az etetőanyaghoz. Fontos, hogy ne keverjük ragacsosra, szépen homogén, könnyen keverhető, jó állagú keveréket készítsünk. Jól számoltuk ki a folyadék mennyiségét. Ez pont fel is veszi. Igen, tökéletes az etetőanyag. Egy laza nyomással már összeáll, de ugyanakkor meg nagyon könnyedén szétmozsolható. Mindvégig megbújt itt a vödör mögött egy általam kedvelt alkoholfajta, ami a hidegvízi horgászatok során nekem nagyon sokszor bizonyított már, hogyha esetleg a te általad készített házi pálinka nem volna elég fogós, akkor még ebből tudunk majd hozzákeverni. Illetve én azt szoktam csinálni, hogy amikor az etetőanyag szárad, akkor nem vízzel, hanem alkohollal pótolom a nedvesség tartalmát, ebből öntök hozzá. Hát ha más nem, esetleg majd a horgászat végén ezzel fogunk kocintani. Bár az a probléma, hogy egyikünk sem iszik, így most csak elképesülésünk a halak egészségére. Hat óra 1 perc van, és a felszerelések már be vannak dobva, várják a halakat. Mai nap első halacskája. Új nap, új remények. Csali is még tökéletesen látszódik. Ez kellett a szép ezüstkárásznak. Úgy néz ki, hogy természetesebb halak adta horgomra. Persze azonnal megtalálta az összes töklevél szárat, ami környéken van, bel is tekerte magát. De talán kibírom, igen. Ki is jött belőle. Ez egy ponty bizony már. Gyere, légy szíves, Józsi! Ó, megszólaltatta a féket is. Itt van, nézd csak, ott úszik. És képzeld el, hogy alig, hogy bedobtam, nem telt el talán 5 perc sem, és azonnal fölvette. Várj még egy kicsit. Ott van a hal szájában most is a csali. Úgy néz ki, hogy a fluoronanászos peletnek itt se tudnak ellenállni a vadvízi halak. Jaj. Ez az. Megjártad a kutyát. Akadás tökéletes, nézd csak. A szája szélébe. Csali még alig oldódott. Látszik, hogy nem sokat volt bent. Gratulálok, Gábor. Köszönöm szépen.
Gyönyörű, szép hévízi pocska. 5,40 kg a pontos súlya. Gyönyörű, szép halacska. Egy ilyen halnak egyértelmű, hogy ott a helye, ahonnan kifogtam. És akkor itt van a következő kárász. Nézzük közben a másikat is. Aha. Ez igen. És fölgyorsultak az események. Az a ritka helyzet általában, hogy egyszerre van kapás mindkét botomon. Itt van ezen egy szép kárász. Légy szíves ezt. És a másik boton is egy kárász van. Egy percen belül 2 gyönyörű szép kárász akadt a horgomra. Kicsit másként alakul a mai nap, mint az eddigiek. Úgy gondolom, hogy aki vadvízi horgászatra készül, ráadásul télen, az semmiben sem lehet biztos. Erre a legjobb példa a mostani horgászat. Ez a harmadik nap, amit itt töltök ezen a vízterületen, és most éppen, hogy elmúlott 9 óra, és már több halat fogtam, mint az elmúlt 2 napban összesen együttvéve. Az első nap, ahogy említettem már a korábbi etapban, tulajdonképpen az egész napot végighorgáztam úgy, hogy egyetlen kapás nélkül megúsztam. A szürkületi időszakban a sötétedés előtt sikerült fognom 2 darab kárászt és 1 pontyot. Ugye ezen felelkesülve már tegnap kora reggel szintén sötétben itt próbálkoztam, ezen a vízterületen horgáztam. Akkor 1 kárászt fogtam, majd 1 sajnos lemaradt fárasztás közben. Majd tegnap az egész nap úgy eltelt, amelyen talán már meg sem lepődtem, hogy megint csak egyetlen egy kapás nélkül megúsztam. Nagyon kitartó voltam, egészen késő estig, majdnem 8 óráig. Hoppá, közben kapásom van. Majdnem 8 óráig horgáztam, és volt végre 1 pontyakasztásom, de sajnos letépte a horogelőkémet. Valószínűleg valami töklevelet vagy olyan víz alatti akadót talált, amely kivégezte a felszerelést. A felszerelés ereje egyébként talán túlzottnak tűnhet, ugyanis végig az ósó főzsnorja fonott, amely úgy néz ki állás szerint, akkor, amikor nincs kapás, és a kristálytiszta vizet vesztük alapul, mint hogyha ágyúval lőnénk verébre, de abban a pillanatban, amikor egy természetesebb hal akad a horgunkra, már is kiderül, hogy mi lakik a vízben, milyen víz alatti akadók, töklevélszárak, hínármezők tarkítják és nehezítik a horgászatunkat. Ugyanis ezek között kivezetni egy természetesebb halat szinte lehetetlen a megfelelően összeállított felszerelés nélkül. Itt egy újabb kárász, amely megtalált szintén minden víz alatti növényt, mielőtt kifogásra került. Nagyon távol állok attól, hogy azt mondhassam, hogy ez alatt a 3 nap alatt kiismertem ennek a víznek a sajátosságait, de néhány olyan egyértelmű tapasztalatra tettem szert, amely segítséget nyújthat mindazoknak, akik esetleg majd itt szeretnének horgászni. Ami egyértelműen látszódik, hogy a halak a kora reggeli és a késő délutáni, illetve az esti éjszakai órákban a legaktívabbak. Ennek az egyértelmű oka az, hogy a víz kristálytiszta, olyan, mint egy akváriumban horgásznánk. Itt előttünk a víz maximális mélység olyan 2 méter lehet, de tökéletesen látszik a mederfenék, akkor, amikor pont olyan szögben rálátunk, vagy egy polaroid szemüveggel ránézünk a vízre, vagy esetleg a hídról lenézünk. Hihetetlen tiszta, kristálytiszta, ivóvíz minőségű ennek a csatornának a vízminősége. Magyarországon nem is tudom, hogy van-e ehhez hasonló csatorna, amelynek ennyire tiszta lenne a vize. Ebből kifolyólag a hal rendkívül érzékeny. Nagyon óvatosan mozog, nagyon óvatosan táplálkozik. Én úgy gondolom, hogy napközben a halak ugyanígy itt vannak, csak a víznövényzettel borított partszakaszon,
azok alá vannak bebújva, vagy pedig a partfal, a part oldalába vannak elbújva. Halat egyszerűen nem is lehet látni, halfordulást is nagyon-nagyon ritkán lehet látni. Míg akkor, amikor sötét van, a víz átlátszósága minimális, a hal sokkal bátrabban mozog, sokkal bátrabban táplálkozik. No, ezeket az időszakokat, ezeket az órákat kell kihasználni. Mindemellett rendkívül fontos az, hogy hol horgászunk, a megfelelő terület, a megfelelő hely kiválasztása nélkülözhetetlen a siker érdekében. Ráadásul itt vagyunk egy 13 km hosszú csatornán, ezernyi haltartó hellyel, azonban valamiért itt ez a terület, miközben ugye ez nem a legmelegebb rész a csatornának, nagyon jó pontytartó rész a téli időszakban. Ezt köszönhetem vendéglátómnak, Szűcs Józsnak, aki megmutatta nekem ezt a helyet. De nem csak én és vendéglátom horgászik itt szívesen, hanem rajtam kívül még jó páran. Hát nyilván ezért is kellett kora reggel érkezni, hogy a legjobbnak vélt helyek egyikét tudjuk elfoglalni. És hát mindemellett egyáltalán nem mindegy, hogy mi kerül az eretőkosárba, és milyen csalival próbálkozunk. Az eretőanyag recept, amit Józsi a terapi nap folyamán bemutatott nekünk, úgy gondolom, hogy az verhetetlen, tényleg nagyon jól működik ezen a vízterületen. A csali egy érdekes dolog, mindenféle ízesített kukoricával, különböző puha peletekkel próbálkoztam, és a tuti tippet, ha úgy tetszik, a tegnapi nap folyamán az éjszaka, késő este kaptam meg. Akkor, amikor befejeztük a horgászatot, Józsi, most ezt vedd föl. Ez valami termetesebb halnak érkezik, igaz? Igen. Húz rendesen. Fáraz nyugodtan. Fú, milyen örvényt, purványt csinált. Hiába no a helyismeret. De látom, hogy a keményebb botjéret lecserélted ugye erre a féderbotra. Igen, igen. Közelít már. Áthúztad a másik fölött, úgyhogy már nincsen probléma. Nyugodtan hoz közelebb. Mi volt Csali, Józsi? Fluo oldódó lebegő pellet, édes ananász. Gyönyörű szép hal ez is. Ez igen. Juhu. Hát ilyen egy vadvízi nyurgaponty, igaz? Az igen. Csapd bele. Ez igen. Öcsém. De szép hal. Úgy érzem, hogy érdemes volt váltani egy kicsit finom szerelésre. Hát igen, már a körülményekhez képest finomra, ugye? Igen. Az előzőhöz képest mindenképpen, az előző napjához képest mindenképpen finomabb. Hát így néz ki egy hévízi nyurgaponty. De szép hal. Hibátlan. Igazi vadvízi halacska. 6 kg 12 deka Józsi halad. Hát engednek, hogy én is gratuláljak hozzá. Köszönöm szépen. Gábor, hadd mutassak neked valamit. Ez volt a nyerő csali. Valonnan ismerős. Igen. Józsi hala előtt pont azt kezdtem ecsetelni, hogy késő este megkaptuk a tuti csali tippet, de hát Józsi már előtte a poént, amely nem más, mint a fluo oldódó lebegő pelet édes ananász ízesítéssel. Ha nem saját szememmel látom, nem hiszem el, hogy az az úriember, aki ezt a csali tippet elárulta nekünk, az fogott itt egy 10 kg 90 dekás igazi vad sodrófa nyurgapontyot. És elárulta, hogy ő minden halát ezzel a csalival fogja, ezen a vízen és az ehhez hasonló vízrendszereken. Na most ez számomra is meglepő, ugyanis egy kristálytiszta vízben, amelyben a hal nagyon jól lát, egy ilyen rikítószínű csalival lehet eredményesen horgászni, ez még számomra is új információ. De még meghökkentő, hogy most már kivilágosodott, tehát most már biztos, hogy nagyon jól látja a hal ezt a csalit, és lám, Józsi most fogta ezzel a csalival a halat. Kellett jobb bizonyíték? Hát úgy gondolom, hogy nem. Mindamellett, hogy tegnapi nap folyamán egyetlen egyszer sem tettem vele próbát, mindenféle különböző kukoricákkal próbálkoztam, hát az eredményt látták. Nem volt túl fényes.
A mai nap már legalább 10 darab kárászt, 1 darab pontyot, és Józsi is 1 darab pontyot partra segített. Miközben a kollégák most úgy látom, hogy eddig hal nélkül úszták meg, akik a vízparton próbálkoznak. Hát ilyen apróságokon múlik a siker vagy a sikertelenség. Óha, de jó kapás! Említettem már azt, hogy az orsóra direktbe fonott főzsnort csévéltem. Ennek köszönhetően a kapások rendkívül agresszívek, nagyon határozottak, amit a botok végébe helyezett legérzékenyebb spicc tökéletesen közvetít. Mind a két botom heavy karakterisztikájú, az egyik hossza 3,60 m, míg a másik 3,90 cm hosszúságú. Ez tökéletes összhangban van a felszelés erősségével, illetve hogyha belekeveri magát esetleg egy nagyobb testű hal a töklevelekbe vagy a hínárba, ezzel gond nélkül ki lehet őket vezetni ezzel az erősséggel és ezzel a fonott főzsnorral, tulajdonképpen némi túlzással bármekkorat meg lehetne fogni. Ez már ma legalább a 20. ezüstkárász. Hát azért az, hogy a nap kisütött, és megyünk bele a késő délutánba, a hangulatunk is lényegesen jobb lett. A reggeli időszak nagyon erős volt, akkor nagyon sok szép halat, főként kárászt sikerült fogni. A déli időszakban, amikor először kisütött a nap, akkor nagyon belassult, és most délután 3 óra környéke van, a sötétedésig van 1 óra hossza, úgy látom ismét aktivizálják magukat a halak, és egyre gyakrabban van kapás. Ennek a csalinak, ennek a Fluo ananász oldódó levegő peletnek egyetlen egy hibája van. Legalább 5-6 darab halat meg lehet vele fogni, addig, amíg teljesen szét nem törik és szét nem oldódik. Túlságosan gazdaságos csali. Mindkét botomon nyeletőfékes horsó van. Ezek közül az egyik a Spro Team Feeder Special LCS 5500M változata, amely egy feltöltött kúpos dobbal ellátott nyeletőfékes horsó, amelyre nem kell több 100 méter zsinort feleslegesen felcsévélni. Ez kifejezetten a féderbotos horgászat igényeihez lett kialakítva. Ismét ránk sötétedett, lassan ideje befejezni a horgászatot és elbúcsúzni. Hát az elmúlt 3 napban áztunk, fáztunk, nagyon nyögvenyelősen indult a horgászat, de azért a végére csak kialakult. Mai nap elsősorban a kárászoké volt a főszerep, de azért ugye szerencsére beugrott egy-egy szép ponty, neked is, meg nekem is. Ugye ezt tette teljes igazából ezt a 3 napi itt tartózkodásunkat. Hát úgy gondolom, hogy ha nem is fogtuk meg életünk legnagyobb halait, mégis egy nem hétköznapi téli horgászélménnyel lettünk mindketten gazdagabbak. Nagyon szépen köszönöm, Józsi, a segítségedet. Szívesen máskor is.